a formózateket, hogy kicsi előadása. Nagyon örülünk, hogy ilyen szép szarban összegyűltek. Amivel elkezdjük ezt a rövid műsor, néha az angol való felülékről, valamilékről. Úgy kezdjük, ugye, mint amikor a magyar emberről óvatosságból elkezd érni ezt a finom, forró tejpegőzt. Nem a közepével, szétérők a rúgók. Ugyanígy ennek a gyönyörű nyelvterületnek a másik szél, az Oborvidéken található, Mitra vármegyéhez tartozott, a régi szép Kulakban. És elkeveredett oda egy fiatal ember, 1906-ot írta, oda az oldalnak hívta, és amit ott tart, az nagyon alápékodott, olyannyira, hogy egynél még zenekor is született, tehát az alápékodásból. Találkozott ő egy emberrel, Elgűt József volt a becsületes neve. Korajoskonak hívta a falut, Dudás volt. Mint ahogy Ivánszóla mondaná, Kecske Dudás volt, Vén-Szatír, róla 7 határon elterül. És aztán mentem 80 esztendő, és ezzel a csinos fiatalemberrel ugyanabban a faluban egy cigány prímásra ráakadtunk, Bihány Józsefnak hívta, hogy nem, az öreg Korajoska nótái ugyanúgy gyönyörű dudahangzáson muzsikáltak hegedűnek. Úgyhogy mi ezt a kettőt egybe szászítottuk, és rekonstruáltuk, hogyan nézhetünk ki az Oborvidéki dudahegedű magyarul. 4 millió, 2-ös, hallgassák szeretet. Akkor a bakkecske ott nem bírom.
Thank you.